Kedves édesanyák és nagymamák, fogadják szeretettel a most következő műsorunkat, amire sok-sok szeretettel készültünk. Ennyien egyszerűen nem megyünk semmire? Bizony, egy kicsit sokan vagyunk. Sokan, nem haragjatok. Hiszen itt van az egész osztály. Alkossunk 3 csoportot. Alkossunk! Figyeltek ide, mi is elegiek vagyunk. Mi is! Versenyezzünk. Ki tud előbb kirakni valamilyen szót? Versenyezzünk! Csoportosítsuk a betűket. Tegyétek elé a magánhangzókat, ide pedig a mással hangzókat. Alma. Nem jó, nincsen elbetű. N-N-E-P. Nép. Nem P, hanem P. I-A. Én Csacsi beszél. Tényleg I és A. Meg R és V és V. Át. Marad még betű. Ne olyan hangosan, még meghallják a többiek. Figyeljetek csak. Mi készen vagyunk. Ne bízd el magad, mi is. Mi is. Tudjátok mi? Tegyük fel a mágneses táblára. Legalább mindenki látta. Most... Közzétek ti. Anya. Most mi következő? Virág, mi az ünnepszót tudtuk kirakni? Anya, virág, ünnep! Nagyon szép, virágünnep, édesanyám tiszteletére. Milyen jó tanítónéni elfelejtette betenni a szekrénybe a betűket? Miért? Közeledik a május. Az nagyon jó, ha közeledik. Vége a tanításnak, és jön a vakáció. Igen, de ennél most sokkal fontosabb, hogy május első vasárnapján van az anyák napja. Igaz! Milyen jól éppen így játszottunk. Beszélni nem elég, készülni is kell rá. Hogyan készüljünk? Ültessünk virágokat a kertbe. Rajzoljunk, varjunk, mindenki találjon ki valamit okosan. Kezdjük a kertészkedéssel. Szaladjunk kapáért, keresért, másolért, öltözőért. Milyen virágot ültessünk? Harangvirágot! Ibolyát. Hűha! Nagyon kemény a talaj. Meg kell puhítani. Kapával. Gerebjékkel. Ásóval. Mindenütt megmozgattuk a talajt. Most gerebjézzünk. Szép sima, egyenletes legyen. Itt még maradt egy szágat. Nem tudom kiúzni. Segítsetek! Húzd meg! Húzd meg! Húzd meg! Köszönöm a segítséget. Ültessünk gyorsan. Ültessünk! Csináljunk lyukakat. Tegyük bele a magokat. Tulipán gumói. Öntözzük meg! Öntözzük! Ezzel készen vagyunk. Vigyük vissza a szerszámokat a kertbe. Most! Ezt öntözgessenek. Vigyük vissza a szerszámokat. Mossunk kezet, aztán dolgozzunk tovább. A versekről se feledkezzünk meg. De nem ám, nekem a napkeltegető jutott az eszembe. Én is ismerem. Én is! Mondjuk el, én kezdem, aztán folytassátok. Jó reggelt, napocska, küld ránk kényedet, add nékünk felfényelő aranyos képedet. Így ragyogjuk véled, anyám ünnepnapunk szép hajnalán. Szírmát bontja erdő mezők, távolodik könnyű felhő. A szél szárnyán messze szálljon, csak a fény legyen a világon. Fény és söröm igaz ünnep, ami kedves a szívünknek. Ez szép napot énekszáljon mindenütt a nagyvilágon. Édesanyám, örülj neves, és engem mindig szeres, mert én téged úgy szeretlek, mindig megölellek. Megteszem, mit kedvet kíván, jóságból itt nincsen hiány. Ám ha néha rosszalkodok, akkor kicsit csacsi vagyok. Megbánom, mit akkor teszek, ezután már csak jó leszek. Kinyílott az nagy eső. Bimbót nyitott minden át. Virágben is előmúlt az egész év világ. Édesanyám ünnepére már a nap is kisütött. Nagy örömre, szeretetre, ünnepülve öltünk. Nézzük meg a kiskertünket! Kertekesszük virágainkat! Ébredj fel, kis virág! Légy ide, aranyás! Mosakodj harmadban. Törölköz szép napban!
szépen. Tulipán, rozmarin, szélszárnyás, szépen. Hullámzik sok virág. Kitárul a világ. Édesanyák ünnepén köszönti őt lengefény. Lengefény és szép szavakkal maguk. Érdemes volt kapálni, locsolni, Tulipának fajladozott. s a kék szívú ne felejts. Könnyű szélen énekelnek madarak és gyerekek. Anya tőled ragyog fenn az ég, anya tőled minden olyan szép, hiszen máig te adod a szív melegét, ehhez hidd el a mosolyod elég. Régen volt, már jól tudom, hogyha féltem nyugtattál, ma is azt várom, anya, fogd a kezem, bár már felnőttem. Érzem, túl kevés a szó, köszönöm, hogy vagy nekem. Az a boldogság, mit az életed ad, minden áldott nap. Anya, tőled ragyog fenn az ég, anya, tőled minden olyan szép, hiszen máig te adod a szív melegét, ehhez hidd el, a mosolyod elég. Fazekas Anna köszöntő, halnaltárban napra várva, húsharmadban térdig jártam. Szellő szárnyán bontogattam, szökhajamat fölborzoltam. Halnaltárban rétre mentem, harmadcseppet szegegettem. Pohárkába gyűjtögettem, ne felejtsd, beletettem. Hazamentem, elpirultam, édesanyám mellé bújtam. Egy szó sem jött a nyelvemre, könnyen hullott, ne felejtsre. Édesanyám megértette, kicsi fiát ölbe vette, sűrű könnyen lecsókolta, kedves szóval lágyan mondta. Beszédverset mondtál, lelkembe jó is vagy, kicsi szenten. Nyakam köré fogva karját, ünnepeltük anyák napját. Édesanyám, lelkem, szíved alatt hordtál, s szíveden hordasz. Neked adnám neked a napot, a holdat, az eget, a földet, csillagos gyémántját. Szíved a bánatot, ó, sose bántsák. Mit adhatnák néked, könnyes hullásáért, de érted, kéreztem, éjjel-nappal rám. Mit adhatnék néked, én te hozzád szegényen, te rúzs gazdágából a szeretetet hegyén. Míg dobog a szíved, te hűt a szent alak, roskadhat a szívem, szegénység pont alak. Nincs gazdagabb nálam, még reményi keltem, szívemre vonhatlak, édesanyám lelkem. Kányádi János, édesanyám, mi van ma, mi van ma? Mi van ma, mi van ma, édesanyám napja? Párszár világ a kezemben, édesanyám kapja. Kiszorongatja, jó szívvel fogadja, édesanyám jó szívvel fogadja. Donászi Magda, ajándék, színes ceruzával rajzoltam egy képet. Anyám napján reggel, édesanyám néked. Lerajzoltam én egy aranyos madarat, aranyos madárra, aranyos tollakat. Elkészült a madár, nem mozdul a szárnya, pedig hogyha tudna, a válladra szállna. Eldalolnád csöndben, tennéked egy dalban, amit anyák napján mondani akartam. Kádár János, édesanyáknak. Édesanyám, anyám, anyácskám, manadékem, kedvem, szép orcám, víg napom, csillagom, virágom, fogadd el szerénke világom. Édesanyám, anyám, anyácskám, anyukám, édesebb, jó mamám,
Kenyerem, illatom, virágom, fogadd el szerint a virágom. Édesanyám, anyám, anyácskám, anyukám, édesem, jó mamám, menedékem, kedvem, szép orcám, vég napom, csillagom, virágom. Kenyerem, illatom, virágom, ha megteszed, én is virágzom, ha megteszed, én is virágzom. Vörös Sándor, buba éneke, ó, ha cinke volnék, útra kelnék, hömpölygő sugárban énekelnék. Minden este morzsára, búzára, visszaszállnék anyám ablakába. Ó, ha szellő volnék, mindig fújnék, minden bőkabátba belebújnék. Nyári ilyen, fehér boltsütésben, elcsitulnék jó anyám belében. Ó, ha csillag volnék, kerek égen, csurogna a földre sárga fényen. Jaj, de onnan vissza sose járnék, anyám nélkül mindig sírdogálnék. Gyermeki köszöntő, a túlvilág fehér csillag, vele a tavasz kacsingat. Kék csillag az ibolya, ő a tavasz mosolya. Ahány virág van a léten, szemnek nincs annyi éve, s mint a virág marad vidám, s fiatal édesanyám. Állj meg vándor, rég, akárhol tartsál velünk, anyákat köszöntjük. Életükre áldást kérünk, kiket úgy szeretünk. Isten adjon minden jót, meghallgatva a gyermeki szó. Éltesse az anyákat, fogadják a hálánkat. Párpalic István anyának. Hogyha virág lennék, ölelnélek jó illattal. Hogyha madár lennék, dicsérnélek zengő dallal. Hogyha mennybolt lennék, aranyakkal, ezüstfolddal, beragyognál életedet csillagokkal. Virág vagyok, ékes piros szív, mugyamúgy rózsák, madár vagyok, fényes dalt, fütyülő, csött, rigócskák, egedű szépséges, aranynappal, ezüstfolddal, beragyognám életelet csillagokkal. Öntözgetem rózsafámat, de nem is hiába, anyák napja ünnepére kihajt minden ába. Nyílik kenyér rózsaszának, úgy tűzöm a kebelére az édesanyámnak. Kismadárkat szúj az ágon, gyönyörűen szépen, ne legyen ma bánat az én jó anyám szívében. Dolg után enyhül minden bánat, dolói kismadárka az édesanyámnak. Édesanyám elvisel, édesanyám fogta kezem, amikor járvitán voltam. És még most is emlékezem, hányszor a karjába hulltam. Szemek kísért átvezettek egészen az iskoláig, és a kis kapuban várt rám, este a késő órán. Majd az élet viharában anyám szíve tovább kísérlet, bármilyen messze is jártam, imádja mindig.